Szia! Szia! Én zöld alkalmi ruhát keresnék. Tudnál nekem segíteni? Van is két zöld, nézd csak. Ez? Vagy ez? Ez tökéletes. Ezt akkor fel is próbálnám. Parancsolj! Tudnál nekem valami kiegészítőt adni ehhez a ruhához? Akár egy hajpántot? Rengeteg hajpántunk van. Nézd csak! Ez is jó lehet hozzá. Ezek a kövesek is, de ez a zöld is, de akár egy feketét is választhatsz hozzá. Na, hát ez ilyen. Ez nagyon jól áll. De nézd csak, itt is vannak még, ezek közül is tudsz választani. Ezt a ruhához gondoltad? Igen, miért? Nem jó? Hát ezt inkább valami kabáthoz, de ehhez a ruhához semmiféleképpen sem. Miért? Azt akarod mondani, hogy rosszul áll? Nem, hát nagyon jól áll. Nem mondtam, hogy rosszul áll, csak ehhez a ruhához ez egyáltalán nem illik. Én is butikban dolgoztam, szóval te nekem nem mondd meg, hogy mit illik és mit nem. Szerintem ez illik hozzám is, és a ruhámhoz is, szóval elviszem. Tőlem.